Sziasztok! A következő videókban a Mosaic OS operációs rendszer használatát, legfontosabb funkcióit mutatjuk be. Az adataink, a rólunk szóló információk védelme évről évre fontosabbá válik, ezért a Mosaic OS célja az, hogy sokkal nagyobb biztonságban tudjuk tartani, és sokkal hatékonyabban tudjuk megvédeni az adatainkat, és használni a különböző applikációkat, úgy, hogy a lehető legkevesebb kompromisszumot kelljen kötni a mai okostelefon használathoz képest. A legnagyobb különbség a hagyományos telefonokhoz képest az installálásban, átköltözésben van, hiszen itt több beállítás szükséges az adatvédelem miatt, de a mindennapi használat már nagyon hasonlít a megszokott készülékekére. A Mosaic OS a Graphene OS operációs rendszert veszi alapul, ami kizárólag Pixel telefonokon működik. A Graphene OS publikus kódjait felhasználva egy felhasználóbarát, biztonságos operációs rendszert fejlesztett a Mosaic OS csapata. Az installálás előtt fontos, hogy régi telefonodról minden szükséges adatot ments le magadnak. Erre többféle megoldás létezik. Az iOS rendszerű telefonoknál a saját felhőszolgáltatásba lehet menteni az adatokat, Androidnál pedig a Google fiókon keresztül oldható meg ez. Ha viszont egy fokkal biztonságosabban, harmadik fél bevonása nélkül akarod mindezt megtenni, akkor manuálisan minden szükséges adatot át lehet tenni egy számítógépre, majd a Mosaic OS-t futtató eszközre. Mindenkinek más adat fontos, egyben viszont megegyeznek a mobiltelefon használók. A névjegyzék importálása elengedhetetlen átköltözéskor, így erre adunk most egy gyors tippet. Android telefonodon a névjegyek alkalmazást megnyitva keresd a menü gombot, általában 3 pont vagy 3 vonal a jobb vagy bal felső sarokban, vagy a rendezés lehetőséget. Ez az Android verziótól és gyártótól függően változhat. Ennél a modellnél a javítás és kezelés lehetőséget lehet keresni, itt engedélyez importálást és exportálást. Tehát exportálás fájlba. A telefon exportáláskor létrehozza a contacts.wcf fájlt, amely az összes névjegyedet tartalmazza. Mentsd el ezt a fájlt a belső tárhelyedre vagy SD kártyádra. Ezután annyi a dolgot, hogy USB kábellel a számítógépre másolod ezt a fájlt, a folytatásra pedig a Mosaic OS installálása után visszatérünk. Mindez iOS készüléken picit macerásabb, mert nem kínál beépített lehetőséget a névjegyek közvetlen exportálására WCF fájlba, felhő nélkül. Viszont ha telepítesz egy névjegyzékkezelő alkalmazást, például az ingyenes My Contacts Backup appot, vagy a Backup My Contacts appot, ezek lehetővé teszik a névjegyek WCF formátumba exportálását. Az app utasításait követve létrehozhatsz egy contacts.wcf fájlt, amely az összes névjegyedet tartalmazza. Ezt a fájlt az appban el tudod küldeni a saját e-mail címedre, onnan pedig már könnyen le tudod tölteni a számítógépre, így végül is a felhő alapú tárolást kikerülted. Ezt a WCF fájlt gyakorlatilag meg sem kell nyitni a számítógépen. A Mosaic OS telepítése után rögtön tovább is másoljuk majd a telefonra, de előbb a telepítés. A Pixel telefon kikapcsolt állapotban legyen. A telepítés alatt a telefon oldalán lévő 3 gombot kell majd használni, vagyis a felső bekapcsoló gombot és az alatta lévő 2 hangerőszabályozót. A telepítéshez szükség lesz egy jól működő USB adatkábelre és internet kapcsolatra is. Nyisd meg a mosaicos.io oldalt, és kattints a telepítésre. Először azokat a Pixel modelleket sorolja fel a rendszer, amelyekkel kompatibilis a Mosaic OS. Rányomsz a kezdésre. A telepítés módja most a tiszta telepítés. A másik opció, a frissítés akkor használható, ha a Mosaic OS egyik régebbi verziójáról történik a frissítés. Ha eddig is Pixel telefont használtál, és a meglévő operációs rendszert váltanád le Mosaic OS-re, akkor arra figyelj, hogy minden adatot ments le telepítés előtt, mert minden el fog veszni. Ha teljesen új Pixel telefonod van, ezzel nem kell foglalkoznod. Tehát tiszta telepítés. Ezután feldob egy kérdést a rendszer. A bootloader visszazárása telepítés után ajánlott, úgyhogy kipipáljuk a négyzetet. A bootloader egyébként az operációs rendszer betöltéséért felel, és ellenőrzi a rendszerindítási folyamatot. Ha a bootloader zárva van, nem lehet semmilyen módosítást végrehajtani a készüléken. Nyitott bootloaderrel van lehetőség a Mosaic OS telepítésére, mi pedig a bootloader visszazárását ajánljuk majd telepítés után, hogy biztonságosabb legyen a rendszer. Kipipálod tehát, és rányomsz a következő gombra.
Csatlakoztatás előtt szükség van a telefon hagyományos elindítására, Androiddal egyetlen beállítás erejéig. Előfordulhat, hogy teljesen lemerült állapotban van egy új készülék. Ajánlott minimum 60%-ig tölteni, és úgy elkezdeni a telepítési folyamatot. Most magyar nyelvet állítok be, és mindig a kihagyás gombra kattintunk, kivéve az internet csatlakozásnál, erre szükség lesz. Az első lépések nekünk nem fontosak, egyetlen beállításra kell csak így a telefon. Gyárilag ugyanis nincs engedélyezve, hogy kinyisd a bootloadert. Ehhez muszáj a fejlesztői beállításokban az OM feloldást engedélyezni. Az OM feloldás a fejlesztői beállításokban azt mondja meg a telefonnak, hogy engedje meg később a bootloader nyitását. Beállítások. Görgetek legalulra a telefonról menüpontra. Majd ismét görgetek legalulra, és a Build szám többszöri megnyomásával érhetőek el a fejlesztői beállítások. Annyiszor koppintunk rá, amíg ki nem írja a rendszer, hogy ön mostantól fejlesztő. Ezután visszatérünk a beállításokhoz. Rendszer, fejlesztői beállítások, OM feloldás bekapcsolása. Itt a felugró ablakot engedélyezzük, ezután kikapcsolhatjuk a telefont. A Mosaic OS installálása után eldöntheted, hogy ezt a funkciót engedélyezve hagyod vagy kikapcsolod. Mindkettőnek van előnye és hátránya. Ha engedélyezve hagyod az OM feloldást, így a bootloadert is fel lehet oldani, egy esetleges szoftveres problémánál az esetek túlnyomó részében javítható lesz az eszköz, de létrejön egy biztonsági rés. Ha kikapcsolod az OM feloldást, vagyis így a bootloadert sem lehet feloldani, akkor lesz egy biztonságos eszközöd, nem férhet hozzá senki az adataidhoz. Viszont így egy esetleges szoftveres hibát nem lehet majd javítani, és előfordulhat, hogy használhatatlan lesz a telefon. Innen indul a Mosaic OS telepítése. A Chrome vagy valamilyen Chromium alapú böngésző használatát javasoljuk. A számítógépen megjelenő 4 pontból az OM feloldás már megtörtént, tehát a telefon kikapcsolt állapotból indul, majd egyszerre lenyomod a bekapcsoló gombot és a halkításra használt gombot hosszan, amíg meg nem jelenik egy piros háromszög felkiáltó jellel. Ekkor Fast Boot módban vagyunk, amely lehetővé teszi az új rendszer telepítését. Ha ebben a módban vagyunk, csatlakoztatjuk a készüléket a számítógéphez. Miután érzékeli a számítógép az eszközt, a felugrott ablakban kiválasztjuk a felismert telefont, majd rákattintunk a csatlakozás lehetőségre. Ha esetleg a telefont nem érzékelni a számítógép, akkor érdemes ellenőrizni, hogy az eszközhöz tartozó illesztő programok telepítve vannak-e. Ennek menetében egy felugró ablak segít a számítógépes felületen, ha nincs felismerhető telefon. A következő ablakban tovább jutunk a bootloader nyitásához. Itt még egyszer figyelmeztet a rendszer, hogy a Pixel telefonon lévő eddigi összes adat törlődni fog. A számítógépen nyitás, a telefonon pedig a fel-le hangerő gombokkal kiválasztjuk az Unlock Bootloader lehetőséget. A bekapcsoló gombbal megerősítjük, majd várjuk a letöltést. Néha azt tapasztaljuk, hogy a letöltés és telepítés hirtelen megáll. A hiba nem a mi felületünkön van, ilyenkor a számítógép a telefon többszöri újraindulása miatt nem érzékeli ismét az eszközt. Ha azt tapasztalod, hogy 20-30 másodpercig nem történik semmi, nem mozdul a telepítés állapotát jelző rózsaszín csík, akkor egyszerűen húzd ki, majd csatlakoztasd újra az USB kábelt a telefonhoz. A telepítés folytatódni fog. A következő ablakban kiválasztjuk a Mosaic OS elérhető legfrissebb verzióját.
majd telepítés. Ez alatt többször újraindul a telefon. Itt ismét előállhat az a lehetőség, hogy a számítógép a telefon többszöri újraindulása miatt nem érzékeli ismét az eszközt. Ilyenkor ismét egyszerűen kihúzzuk, majd újra csatlakoztatjuk az USB kábelt a telefonhoz. És folytatódik is a telepítés. Ismét nem mozdul a rózsaszíncsík, tehát újra csatlakoztatjuk a telefont. Ez a jelenség viszont egyáltalán nem biztos, hogy előáll minden letöltéskor. A letöltés után a zárás gombra kattintunk a számítógépen, majd a telefonon Lock the bootloader. Ha ismét leáll a folyamat, akkor ismét újra csatlakoztatjuk az USB kábelt a telefonhoz. Sikeres telepítés után bekapcsoláskor mindig megjelenik egy figyelmeztetés arról, hogy nem a gyári operációs rendszer működik a telefonon, ezt figyelmen kívül lehet hagyni. A telepítés után egyébként automatikusan újraindul a telefon. A Google felirat után Mosaic OS következik, ez teljesen természetes. Megérkeztünk a kezdőképernyőhöz, mostantól nem lesz szükség az USB kábelre. Először beállítjuk a nyelvet. Tovább. Megjelenik egy figyelmeztetés arról, hogy ez még csak egy béta verzió. Itt kivárva a visszaszámlálást tovább tudunk haladni. Csatlakozunk a Wi-Fi-hez. Tovább. Itt beállíthatjuk a dátumot és az időt. Tovább. Majd engedélyezhetjük a helyadatok felhasználását, a hálózati helyhez való hozzáférést és a Wi-Fi elérést az alkalmazásoknak. Ennek még nincs nagy jelentősége, mert később minden alkalmazásnak külön-külön tudsz majd engedélyeket adni, illetve elvenni. Ezután PIN kódot, majd új lenyomatot állíthatunk be a telefon feloldásához. Ezt most én kihagyom a gyorsaság kedvéért, de egyértelműen javasoljuk mindkettő beállítását, ez is a biztonságot szolgálja. Az új lenyomatunk erősített módon van tárolva a Mosaic OS-en, nem tudja elhagyni a készülék hardveresen biztosított biztonságos részét, ezt egyébként safe-nek hívjuk. Amikor kérelem érkezik egy applikációból az új lenyomathoz, akkor a kérelem bemegy ebbe a safe-be, a safe-en belül zajlik az ellenőrzés, és az eredmény jut vissza az applikációhoz. Ez egy plusz megerősítés a hagyományos operációs rendszerekhez képest.
Az alkalmazások és adatok visszaállítását most kihagyjuk, majd 2 alkalmazást javasol a rendszer. Az egyik egy billentyűzet, a másik egy naptár. Mindkettő biztonságos, nyílt forráskódú, de te döntöd el, hogy automatikusan letöltöd-e ezeket. Ezután a telefon néhány sajátossága következik, hogyan jutunk vissza a kezdőképernyőre, hogyan tudunk visszalépni, illetve megnyitni az alkalmazásokat. Majd rákérdez az OM feloldás letiltására. Ha ki van kapcsolva az OM feloldás, akkor súlyosabb szoftveres probléma esetén csak szakszerviz tudja megjavítani az eszközt, míg ha az bekapcsolt állapotban van, meg lehet menteni egy számítógéppel vagy laptoppal. Viszont ha be van kapcsolva az OM feloldás, akkor bárki fel tudja oldani a bootloadert az előbb bemutatott módokon. Ettől ugyan az adatainkat nem lehet ellopni vagy olvasni, viszont meg lehet semmisíteni azokat, hiszen a bootloader nyitásánál minden törlődik. Eldöntöd, hogy melyiket választod, majd kezdés. És el is érkeztünk a kezdőképernyőhöz. A telepítés után az első dolgod a SIM-kártya aktiválása. A hagyományos kártyát a SIM-tű segítségével a telefon oldalába, az erre kijelölt helyre beteszed kikapcsolt állapotban, majd a PIN kódodat beírva aktiválódik is a SIM-kártya. Ha nem tud aktiválódni, próbálkozz a beállítások, rendszer, beállítások visszaállítása, mobilhálózati beállítások alaphelyzet beállítása, illetve alatta a Bluetooth és Wi-Fi visszaállítása lehetőségekkel. eSIM esetén szükség van egy QR kódra, amit a szolgáltatótól kell kérned, majd ha ez megvan, a beállítások, hálózat és internet menüpont alatt bekapcsolhatod az eSIM támogatást. Ilyenkor felugrik egy ablak, hogy a beállítás engedélyezéséhez a készüléket újra kell indítani. 2 lehetőséged van a QR kód beolvasására. Egyrészt a gyors csempék között van erre lehetőség, másrészt a telefonon lévő kamera applikációnak van QR kód leolvasó funkciója. Megkeresed tehát a kamera appot, és alul a QR szkenner lehetőséget választod. Beolvasod a szolgáltatótól kapott kódot, és aktiválódik az eSIM. Ezután tudjuk a névjegyzékből készült WCF fájlt rátenni a telefonra. Csatlakoztatva a számítógéphez, a letöltések mappába másoljuk a fájlt a telefonon, majd megnyitva meg is történik az importálás. Automatikusan a névjegyzékbe kerülnek majd a lementett névjegyek. Az átköltözés egyértelműen macerásabb, mintha egy androidos vagy iOS-es készülékre költöznénk át, hiszen itt minden egyes applikációnál be kell állítani a jogosultságokat. Ezeket a jogosultságokat látszólag beállítjuk a hagyományos telefonok használatakor is, de ezt csak hisszük. Egyrészt a hagyományos operációs rendszer ezt felül tudja bírálni, másrészt a Mosaic OS sokkal több lehetőséget ad a beállításra. Erről is szó lesz a következő videókban.